Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουγγαρίας, Πέτερ Σιγιάρτο, θέτει ευθέως ένα ζήτημα που πολλοί στην Ευρώπη αποφεύγουν να αγγίξουν: την ανοιχτή και απροκάλυπτη παρέμβαση της Ουκρανίας στην εσωτερική πολιτική ζωή της Ουγγαρίας. Όπως τονίζει, δεν πρόκειται για θεωρίες ή υποψίες, αλλά για μια πραγματικότητα που εκδηλώνεται δημόσια την ώρα που η Βουδαπέστη επιλέγει να κινείται με γνώμονα το εθνικό της συμφέρον, ακόμη κι αν αυτό ενοχλεί. Egyáltalán nem érdekel, hogy az oroszok mit gondolnak a magyar külpolitikáról. Mint hogy az sem érdekel, hogy az ekvádoriak mit gondolnak, vagy a dominikaiak, vagy a kongóiak. Nem érdekel. Tehát értem én ezt, hogy nyomni kell ezt az orosz vonalat, és értem is azt, hogy miért csinálják. De ön is olcsón vett gázból fűt otthon. Ön is azért nem fizet 1000 forintot a benzinért, mert én az oroszokkal megállapodtam arról, hogy továbbra is tudunk kőolajat vásárolni. Tehát az a helyzet, hogy erre úgy nézzen rá, hogy mi Magyarországként úgy működünk együtt Oroszországgal, ahogy az nekünk az érdekünk. És ha valamilyen nem érdekünk, akkor abban nem működünk együtt. Hanem von der Leyen asszony SMS-eire vártunk volna, hogy majd a Pfizer vezérrel valamit le-SMS-ezget, akkor itt sokkal többen haltak volna meg, és az ország gazdaságát sokkal később tudtuk volna megnyitni. Tehát ha ön azt kérdezi tőlem, hogy helyese, hogy én az oroszokkal a magyar nemzeti érdek alapján együttműködök, akkor azt gondolom, hogy helyes, és hogyha nem ezt tettem volna, az ellentétes lett volna Magyarország érdekei. Nyilván az ukránok abban érdekeltek, hogy a Tisza nyerjen. És az is nyilvánvaló, hogy beavatkoznak, mert az, hogy egy 4 éve háborúban álló ország elnöke, ha elmegy Davosba, és nincs jobb dolga, mint Orbán Viktorról beszélni, meg pofonokról, vagy nem is tudom mikről beszélni a magyar miniszterelnök kapcsán, vagy a külügyminiszterüknek, 4 éve háborúznak, nincs jobb dolga, mint szálasizni, meg hortizni, meg stadionépítésezni, meg pénzmosásozni, akkor ezt nem tudom másként értelmezni, mint hogy az ukránok durván beszállnak a magyar választási kampányba a Tisza mellett. De hát, hogyha nem a Marson élünk, ezért aztán hozzászokhattunk ahhoz, hogy vannak beavatkozások.